2024 júniusában került megrendezésre az 56. kékszalag Balaton kerülő vitorlás verseny. A versenyről tudni kell, hogy 150 km hosszú légvonalban, ez Európa legnagyobb tókerülő versenye, létszámban is nagy és kilométerben távban is 550 induló körül állt meg az idei létszám. A hajó, amit Jári László barátunk megvásárolt, amivel versenyeztünk, ez egy picit az utóbbi időben elhanyagolt hajó volt, így nagyon szűk idő állt a rendelkezésünkre arra, hogy megszerezzük az összes adminisztratív hozzájárulást, versenyengedélyt, szövetségi tagságot, illetve a hajót fölkészítsük. Az utolsó pillanatban még kifejezetten féltünk attól, hogy nem fogunk tudni elindulni, mert vagy az egyik oldalon, vagy a másik oldalon valami hiba keletkezik. Egy műszaki hiba miatt gyakorlatilag második alkalommal tudtunk hajóval kifutni a kékszallagra, és hát hál' Istennek egy műszaki hibától eltekintve sikeresen célba is értünk. A időjárás jelentés az egyáltalán nem tükrözte a valóságot. Egy erős 25 km/h közepes és folyamatosan fújt szél volt az időjárás előrejelzésben, ezért mi egy gyors futamra voltunk fölkészülve, ehhez képest kaptunk hideget, meleget, teljes szélcsendeket és erősebb szeles szakaszokat is. A rajt tájékán a szélviszonyok olyan gyengék voltak, hogy gyakorlatilag a hajóknak a vitorlái kifogták egymással a szelet, így nagyon nehezen és lassan tudtunk elrajtolni, bár viszonylag jól sikerült elhelyezkednünk a 6 km hosszú rajtvonalon. Figyelem, rajt! Hajrá, nyomjuk meg! Hajrá! Na, mi van? Akkor fújjuk! Élesebb szakaszokat és félszeres szakaszokat váltogatva haladtunk előre, egész jó sebességet tudtunk már elérni, és folyamatosan hagytuk le az ellenfeleinket. Kenese előtt, körülbelül a bólyavétel előtt egy másfél órával szinte megállt a szél, ez megállította a teljes mezőnyt. Ekkor valaki a rádióban meg is kérdezte, hogy a katamaránok, akikre mindig figyelünk, mert ők mindig a leggyorsabbak, hogy ők hol járnak, abból azért elég sok mindenre lehet következtetni. Siófok előtt álltak 0,8 csomós szélben, ami azt jelenti, hogy egy normál versenyen ők már rég a Tihanyi cső túloldalán a középső medencében vannak akkor, amikor a mezőny Kenesét közelíti meg. Sikerült a parthoz közeli szeleket nagyon jól megtalálnunk, amikor elindult egy kis élénkülés, és gyakorlatilag surranó pályán, nagy ívbe kerülve a bóját le tudtuk hagyni a közvetlen versenytársainkat. Ekkor Siófok felé fordulva jött ki az első problematikusabb rész, miután nem volt időnk a hajót felkészíteni, a vitorlákat átvizsgálni, a hátszeles szakaszra készülve a genakkert, amikor elővettük a zsákba, ez kiderült, hogy kirágta az egér két helyen. Ekkor nagyon nagy szükségünk lett volna egy könnyű hátszeles vitorlára, ezért ott helyben kellett improvizálnunk, de akkor is sikerült megtartani valamennyire Siófokig a helyünket, amihez hozzá is tartozik, hogy a verseny mélypontja ott jött el. A 30 pár fokban, hajnali 5-ös kelés után, délután 5-kor 12 órával később, úgyhogy folyamatosan vízen voltunk, versenyben voltunk, eléggé megterelő tud lenni a 3-4 órás szélcsend, hiszen a versenyhajókon jellemzően nincsen semmi árnyékolás.
Amikor megy a hajó, a menetszélben sokkal elviselhetőbb minden, de a párás levegőbe álló szélben az eléggé fizikailag és mentálisan is megviselt mindenkit. Hál' Istennek ismét jött egy kis élénkülés, amit jól meg tudtunk lovagolni, és a Siófoki bólyavétel környékén talán a 200. hely alatt voltunk már. A szél irányának fordulásával viszont újra szükség lett volna a hátszeles vitorlára, amivel jelen helyzetben nem rendelkeztünk, úgyhogy eléggé hamar kezdtünk el hátrafele lecsúszni. Nagy szerencsénkre a tihanyi csőben gyakorlatilag a verseny újra elrajtolt, hiszen a mezőny nagy része beérkezve a csőbe teljes szélárnyékba került, úgyhogy a Siófok után elvesztett helyünket ezt vissza tudtuk szerezni, és amíg 3 sorban álltak a hajók a tihanyi csőben, egy gyönyörű látványt nyújtott, és gyakorlatilag tényleg az összes hajó a felhúzott színes genakkerekkel és pinakkerekkel, a hátszélvitorlákkal majdnem, hogy egy helyben álltak. Szerencsésen súranó pályán szintén a mi hozott lendületünkkel át tudtunk menni ütközés nélkül. Egy cél! Egyenes! Ők lesznek a jobb oldalon, a bal oldalon megint a múltkoriak. Egyenes! Egy cél, Dani, egy cél! Egyenes! Még egy cél! Jó, egyenes! Éles egyány! Vigyázz! Sziasztok! Ezután a következő szakaszon Keszthelyig, sötétedésig és utána éjszaka ismét szükség lett volna a hátszeles vitorlákra, ez ismét nem tudtuk megoldani, így folyamatosan kezdtünk el hátrafele lecsúszni. A sötétedés előtt erősödött a szél, egy félszeles, északi félszeles, 3/4-szeres menetünk volt egészen a Keszthelyi medencének, a nyugati medencének a sarkáig, ahol szintén később, amikor bementünk, ott folyamatosan csökkent már a szél, ugye a hegyek ott lefogják a szelet. A Keszthelyi bólyaforduló előtt megint megerősödött a szél, nagyon ügyesen vettük a bólyát, én úgy gondolom, ekkor már a csapat már hosszú órák óta a vízen volt, a három törzstagunk, vagy törzs csapattagunk, ők, illetve mi még tartottuk magunkban, meg egymásban a lelket, a többiek addig pihentek már. A bólyafordulónál megúsztuk azt, hogy belekerüljünk ebbe az ütközésekbe, amik ott jelen voltak. Olvastam az interneten, hogy valaki javasolta, hogy a Keszthelyi bólyába, illetve bólyákba egy hangrögzítő eszközt érdemes lett volna betenni, és utána végighallgatni azt, amit az a bólya hallott, biztos nagyon szórakoztató volt. A bólyaforduló után ismét egy pár órára megállt a szél, és ez gyakorlatilag így is maradt hajnalig, a hajnali 5 óra fele, miközben még mindig jöttek Keszthely felé a hajók, addigra értünk ki mi a Keszthelyi, illetve a nyugati medencéből, a Keszthelyi öbölből. Gyönyörű látvány volt a 400-500 hajó, ami akkor még 400 hajó vagy 300 hajó, ami még kint volt a vízen. Az összes navigációs fénybe kapcsolva, nagyon sokan úgy gondolták, hogy horgonyfényt is kell kapcsolni, mert akkor gondolom biztosan jobban látják a széljelzőt. De ez egy gyönyörű látvány nyújtott ez is, mint a tihanyi kvázi újrarajt. Hajnalban jött egy erős negyedszeres futam, úgyhogy itt már nem volt probléma, hogy a hátszélvitorlánk kimaradt a mostani játékból. Úgyhogy elég kemény, sportos, éles menettel indultunk neki a reggelnek, ebben az időszakban rendesen fektettük a hajót. Egy idő után átfordult a szél, sajnos gyakorlatilag teljes szembeszélben kellett küzdenünk a tihanyi csatornán való visszajutás felé. Ekkor jött egy műszaki hiba is, körülbelül egy olyan 20 perc alatt sikerült ezt elhárítani, ilyen 15 perc alatt, de ez alatt feszített vitorlákkal, tökéletes szembeszélben gyakorlatilag talán egy ilyen órányit elvesztettünk ebben a 20 percben az időből.
Ekkor már láttuk, hogy délután, kora délután, vagy akár később délután fogunk beérni, de legalább tudtuk, hogy be fogunk érni szintidőnből a célba. Aki a kék szalag után azt mondja, hogy a vége is milyen élvezetes, vagy milyen élvezetes volt a verseny közvetlenül, ez egy lopott gondolat egy finn dingis úriembertől, aki versenyen kívül egyedül teljesítette a távot, az valószínűleg hazudik, mert ekkor már mindenkinek fáj mindene, senki sem aludt, vagy csak nagyon keveset. Ember szétülte a fenekét különböző pozíciókban, és már megint belekerülünk abba az időszakban, amikor kezd nagyon meleg lenni, és már mindenki szeretne kiszállni, már mindent elkövetne, hogy beérkezzünk a célba. De hál' Istennek átjutottunk a Tihanyi csövön egy kicsivel kedvezőbb széliránnyal, egy takkon tudtunk haladni, majd a csövön át navigálva, sok fordulóval a kedvezőtlen szélirány miatt rá tudtunk fordulni a célra, ahol meglepetésként ismét megállt a szél. Körülbelül egy olyan órát csoroghattunk be a célba, de a célba befutni nagyon-nagyon felemelő érzés volt. Nem gondoltam, hogy ennyire meg fog hatódni a társaság, de tényleg akkor esik rá az emberre az a érzés, hogy minden magyarországi hajós álmát teljesítette éppen, és körbeért a kék szalag vitorlás versenyen. Nem is jó, de nem is rossz eredménnyel. Egy kezdő csapattól úgy gondolom, hogy ennyi elvárható, és a technikai hiba, illetőleg a vitorla hiba nem szól közbe, akkor valószínűleg még sokkal, de sokkal eredményesebbek is lehetünk volna az első, de nem utolsó kék szalagunkon. Most már biztos beérünk. Top 500-ban benne vagyunk! Top 500!